Sziasztok srácok, üdvözlünk mindenkit a mai videóban, ahogy látjátok, bedvárcozni fogunk. Igazából most megpróbálunk egy ilyen kihívást. Megpróbáljuk csak gyapjúval fedni az ágyunkat, és a nem térhetsz haza kihívás, azt nem én találtam ki, csak szólok. Én is láttam videókból, onnan vettük az ötletet. Az van, hogyha én most ide raknék egy blokkot, akkor nekem le kéne ugornom, és csak úgy térhetnék haza, vagyis ha bemegyek Smaragdért, majd ki kell dobnom ide, és utána leugrani. Vagy ha erről a szigetről elmegyek, akkor ennyi. Meg kell halnom, hogy visszajöhessek erre a szigetre. Na hát csak azt gyorsan, hogy mindjárt visszavetérünk a videóra. Csak ugye előbb láthattátok, hogy így voltam egy blokkon. Gondolom már sokak fejében megfogalmazódott, hogy írja kommentbe, hogy csaltunk, mert nem állunk azon. Még a játék is úgy érzékeli, hogy ha leesnék, akkor nem állnék azon a blokkon. Lehet, hogy itt nem látjátok, hogy blokkon állok. De ha a játék is úgy gondolja, hogy ezen a blokkon állunk, és nem esünk le, az még nem számít, hogy letértünk a szigetről. Mert ha én erről lemegyek, nem googoltam, így leestem. Vagyis nem bizonyult csalásnak, úgyhogy kérlek senki ne írja le kommentbe, hogy ott csaltam, mert nem csaltam. De térjünk is inkább vissza a videóhoz, az biztos izgalmasabb, mint hogy itt már megint beszélek. Úgy akkor, hogyha én most innen lelépek, akkor ide nem jöhetek vissza? Most már nem jöhetsz vissza. Csak ha meghalsz, de ide kidobhatod nekem a dolgokat, és akkor én felveszem neked, vagy meghalsz, és akkor felveszed te igazából. Remélem menni fogsz, kacok. Mostanában itt sokat nyertünk bedvártva, mint legalábbis én, mert most sokat voltam. Igen, most sokat fenn voltam. Aztán remélem, hogy most sem hagy el a szerencse. Kicsit laggos, mert nem látom a diákat. Ez jó. A baj, vett föl, én nem tudom most hol van. Nem látom valamiért. Ez baj, ha nem látod. Ja, az arany meg láthatjátok, hogy valamiért brutálisan nagy. Bugos. Egyszer beraktunk valami modot talán, vagy nem tudom mi volt. Nem modot. Jöttek sörpekket talán. A Hypixel-em. Igen. Azt nem. Azt hiszem nem. De a Hypixel-en nagyon csak. Lőri, hozd már egy csákányt. Hova? A sárgákhoz. És most gyors leszedjük őket. Ja, nem is van. Jó van, már nem élnek. Most vettem észre. Ide jött valaki. Te estél le? Nem. Van, itt van a fehér. Ójaj. De én nem mehetek haza. Na, most vannak cuccok. A más szigetén ragd le. Tudod mit, ide bepakolom neked. Most körbeépítem, hogy oda tudjak menni is kaszok. Mert erre a kőre már ott nem léphetek fel. Ja, fölépíteni fölépíthetsz. Hát ja. Azon nem, hogy a szigeten. Nem! Basszus, jó, így is úgy is lestem. Na igen, ez így nehezebb lesz egy kicsikét. Most itt a Hypixel-en laggolok, most le van az FPS-ünk. Itt egy pillanatig azt hittem, hogy azzal a skinnel játszó karakter, az akire én gondolok, mert van egy ilyen videós. Csak rájöttünk, hogy annál sokkal jobban játszik, mint hogy ő legyen. Úgyhogy biztos, hogy nem ő csak a skinjét használja. Itt a fehérek amúgy eléggé felidegesítettek minket, és később láthatjátok, hogy amúgy nem csak minket, mert nem csak mi akartuk őket leszedni. Mondjuk lehet, hogy ők csak szimplán le akarták szedni, hogy én a sárgákat. A sárgáknál amúgy gyönyörűt hoztam, hogy majdnem átmentem, és elkezdtem volna ütni őket, az vicces lett volna. A fehéreket megpróbáltam hátulról meglepni, aminek végül nem lett túl sok értelme, mert Lőrinc addigra nagyjából kinyírta őket. Ja. Én is meghaltam. Ezeket a fehéreket lassan skacok le kéne szednünk, csak az a baj, nem jöhetünk haza, ha ránk jönnek. Ha megint itt van.
Az baj, mert én meg itt ragadtam blokk nélkül. Te szivatsz? Ja, onnan be se tudtam volna ugrani. Ó, basszus kacok, ez így jó lesz. Itt vagyok. Jó, én itt vagyok náluk. Szed. Hát jó van, mind a kettő itt van. Viszek magammal a Silverfish-t. Ezüst majd akinek úgy jobban tetszik. Silverfish, ez a jobb. Tudom csak nem, hogy valakit beszóljam. Úgy diá nem megyek rá. Még. Először őket le akarom szedni, utána megyünk a diákra. Blokk. Hozd meg szólót egyébként. A frász. Ez te voltál, vagy ők? Nem, ő volt. Ja, és srácok, kérdeznétek, hogy miért csak így van befedve az ágy. Barni találtak ki, hogy így lehet csak befedni az ágyunkat. Na. Itt Lőrinc azt mondta, mert tudom, halk a felvétel, ha így a felvételt felveszem de ezt most nem fogom nektek túl bonyolítani. Itt látszik, hogy Lőrinc se figyelt az elején, mert itt az elején elmondom nektek, hogy csak gyapjúval fogunk fedni. Igen. Na és itt mondtam el igazából, úgyhogy ennyire figyel a Lőrinc, amit 5 perce mondtam neki. Köszönjük, Lőrinc. Ja. Még több nehezítés. Megnézzük, mennyire éljük túl így Bedwarsba. De amúgy azért, mert én tegnap itt Bedwarshoztam. Csak úgy mondom. Tegnap Bedwarshoztam, és ilyen diaszettesek jöttek meg minden. Nem tudtak minket leszedni, pedig nem volt egy jó csapatom. Vajon miért be volt fizezve? Nem, nem. Az, hogy lassabban üssenek nálunk. A víz akkor még nem volt rajta. Várjál, most még gyűjtögetek. A víz az még nem volt rajta, de volt egy víz. Majd ide bevágok nektek egy képet, hogy nézett ki végsőként, mert amit majd látni fogtok, mondjuk elmondom nektek, mint láttok a képen, ugye ott a 3 torony. A Jó. víz is rajta van. Csak hogy az úgy volt, hogy először csak befettük így. És akkor jöttek ránk a diaszettesek és leszettük, de az ellenségben az ilyen endstone-os mindent, nem, őket hamarabb leszették, mint minket csak gyapjúval. Ami érdekes, de nem baj. Ja, és most azért nem érdemes nekünk vaskardot venni, mert az sok... Még élnek? Nem, mindegyik meghalt. Nekem köszönhet. Ó, a rózsaszín. Ó! Mi a... Jó, mondjuk, az ott elég leszettek. Engem elég rendesen leszettek. Most akkor ők a kövi célpont. Oké, igazából én még csákányt szerintem hozok. Azt annyi, és kacok. Egyelőre egész jól megy. És amúgy elég kockázatosan játszunk, mert most senki nem volt itt, az bárki megölhetett volna minket, de minket nem nagyon zavar. Ha játék, akkor játék. Veszíteni nincs mit. Csak egy kört. Nyerni meg lehet elég sok dolgot. Na hát srácok, itt nem fogjátok csak gyorsított felvételbe látni, mert tök unalmas és unalmas dolgokat csináltunk. Elmentünk diáért, leszettek minket, megpróbáltunk a másikat leszedni, hasonló, felkészültünk. Nem mindegy, és nem győzöm hangsúlyozni, nem a saját ötletem volt, a nem térhetsz az a kihívás, ezt másoktól vettük, de aki ezt nem hallott, hogy elmondtam az elején, az nyugodtan tekerjen vissza. Azt is elmondtam egyébként, de egyébként nyugodtan írhattok nekünk még kihívásokat, amit ti találtak ki, bármilyen kihívás lehet. Amelyik tetszik, vagy úgy nekem így bejön, azt nagyon szívesen megcsináljuk, bármilyen fajta lehet, hogy vaspáncél nélkül és csak kőkarddal lehet végig, és teljesen ágyfedés nélkül, felőlem ez is lehet, úgyhogy bármilyen ötlet van, majd megnézzük,
és akkor majd eldöntjük, hogy szeretnénk-e azt, vagy nem. Egyébként, amiről beszéltem, ott volt egy kép, azt ki is írtam oda nektek, hogy shortsban fenn van, de ha felmentek a csatornára, megtaláljátok a shortsok közt a Bedwars-os videót, de szerintem fel fog tűnni nektek, hogy nem várépítés vagy hasonló ilyesmi van ott, hanem Bedwars. Hát igen, ezt csak úgy eléggé ilyen érdekesen sikerült, mivel játék közben gyorsan le kellett videóznom, mielőtt meghalunk. Úgyhogy az egy kicsit ilyen érdekesebb videó lett. Itt meg, hogy látjátok, kimentem smaragdért, mert hát miért ne? Mert ugye az egy fejlődéses kell például az ágyhoz. És egyébként megsúgok nektek valamit, amit később fel fogtok látni egy olyan pár, egy-két perc múlva, hogy egyébként megyünk egy második meccset is. Azt is itt fogjátok látni, abból is probléma izgalmasabb részeket bennhagyni, az unalmasokba nagy részt kivágni. De igazából írhattok, hogy még milyen fajta érdekelne, hogy Bedwars, vagy egy Hypixelen bármelyik játék, ami tetszik, mert így ezeket akkor tudjuk kirakni, amikor éppen nem érünk rá, és akkor felveszünk nektek egy ilyet, és ezt meg fel tudjuk rakni, amikor éppen sok ideig tart megvágni egy másik időt, vagy nincs időnk rá, mert mi sem vagyunk mindig itthon. És ahogy előbb láthattátok, befelezzük magunkat, mivel kiütötték az ágyunkat, hát megesik. És nem vagyunk azok a hú de profi játékosok. Nem játszunk rosszul, de nem vagyunk azok a verhetetlenek. Jobbat nem tudok rá mondani. Itt meg egy eléggé durva módon nyírtak ki minket, mert sok fejőbolt rám dobott a csávó. Valami 5-öt vagy 6-ot nem számoltam, és még utána is sikerült rám dobni, és ez nem tudom, egy stacknyi volt nála, vagy nem tudom. Ja, és igen, az előbb láthattátok, hogy visszamentünk a szigetre. Ez úgy volt, hogy amikor meghalunk, akkor már visszatérhetünk a szigetünkre, és itt láthatjátok az új menetet. Nézzük itt mi történt. Itt úgy látjátok, srácok, el is kezdődött az első kör, és igazából itt, ahogy mondtam, felgyorsítva, hogy belevágom nektek a rövid és érdektelen részeket, amik igazából nem izgalmasak, de térjünk is át inkább egy izgalmasabb részhez, ahol a mellettünk lévő, vagyis rózsaszínok megtámadtak minket, akik egyébként egész bénák voltak. De mutatom majd, hogy miért. Bevágok majd egy jó pár részt abból. Bocs! Csak hogy hazagyere! Csak hogy hazagyere! Van, nincsen Ender chestünk. A szar... Ki fogja szedni, le fog ölni! Lőrinc! Nem sokáig. Nem! Egy HP-ja van! Öld meg, öld meg, öld meg, öld meg! Oh. Jó. Haver! What are you doing now? Nem! Ne menj el, már akkor nem jössz haza. Nem baj, szétszedem az ágyokat. Nem könnyű ezekkel. Azt hittem, hogy velem. Nem, velük. Keménykednek. HP-ja volt. Ugye most nem uszítottad ránk. De. Hú, de jó. Keresztül mentem a gyereken. Álljál már le, hülye gyerek. Szegénynek nagyon nem megy. Itt kicsit lehülyéztem, mert nem jöttem rá, hogy Lőrinc közben kiütötte az ágyukat, és ő igazából csak menekülni akart, hogy ne öljen meg igazából. És ez nekem így nem tűnt fel. De egyébként itt utána ugyanígy csak felkészültünk, és ennyi. De volt egy, ránk jöttek, hát inkább mi mentünk rájuk, meg kicsit ránk is jöttek a türkiszek. És volt velük is egy pár szép pillanatunk, mindjárt látni fogjátok, hogy eléggé gonosz volt a Lőrinc az egyikkel. Ez de genyó volt! Júj! Látom. Fúj! Fú, Lőrinc, ez nagyon köcsög volt. Ez tetszett. Ez de... Hát igen, gondolom tímelni akart velünk a türkisz, vagy nem tudom mi volt az elképzelése.
De nem jött össze neki, mert miközben egyszerűen nem figyelt, a Lőrinc kiütötte alatta a blokkot, de nem, azt nem értem, így utólag visszanézve, hogy mindkettőnket nézve, és ő látta, hogy alatta kiütjük a blokkot. Mindegy, elég szerencsétlenül sikerült neki, de még történt egy pár vicces rész velük. Mondjuk szerintem pont egy még történt, de nem a legszerencsésebb csapat volt. Mutatom miért. A második dolog, amit eléggé érdekesen sikerült nekik. Vagy a saját rovásukra ment. Mutatom. Gyere a mamához. Nem ez alatt szedtem ki egy apjút, vagy de? Szegénykém jön a TNT-vel. Azzal rengeteg... Felrobbantotta magát. Lőrinc. Oda rakta a TNT-t és felrobbantotta magát. Eskacok, nekem fájt, pedig nem is engem robbantott fel, hogy valaki hogy lehet ennyire, de ennyire szerencsétlen egyébként. Én ezt már nem tudom így elhinni, hogy valakinek tényleg van ekkora szerencsétlensége. Vagy nem bedvárszoztak még, vagy tényleg ennyire béna volt. Mindegy, szerintem felejtsük el szegénykéket, mert kicsivel később ki lettek ütve. Hát az sem most történt. De ja. És mielőtt elfelejteném, még történt egy eléggé nagy meglepetés számára. Ide jön. És mi volt az? Haver, hova ment? Nem tudom, te hogy vagy vele? De egészségedre váljék. Miért raktad le a hasgólemeket, te? Hát, hogy egészségére váljék. Hogy amúgy is minek vetted meg? Ott van! Miért? Figyeld meg, szerintem melyiket szedj le. Semmelyiket. Nem azzal foglalkozik, hanem veled. Értelmes, ez nem úgy foglalkozik. De miért ölted meg? Még mit csináljak? Nem tudom kiszedni az ágyat, melyik lesz. Hát de a mi ágyunkra ment. Itt egyébként ebben a pillanatban, ha figyeltétek a chatet, akkor láthattátok, hogy Lőrinc ki szedte a türkiszeket. Úgyhogy itt az ő történetük szomorú véget ért. Egy pár vicces jelenet volt velük. Úgyhogy őket soha nem fogom elfelejteni. De a vasgólemes azon meglepődött, mert utána le is ugrott oldalra, és onnan megpróbált az ágyunkat kiszedni. Csak hát megakadályoztam. Utána megjöttek a pirosak, akikkel nem spoilerezem le, de nézzétek, hogy mit szerencsétlenkedtünk össze. Mert ez már tényleg csak szerencsétlenség volt. Vagy talán a PvP tudásomat nézhetjük. Jön rám! Nem! Basszus, ez degenyó volt. Kiütötte az utat és leugrottam. Hát srácok, ahogy láthattátok, megöltek ezzel a gyors ütéssel, amikor a levegőben maradok, és nem nagyon tudok előle kitérni, úgyhogy sok esélyem nem volt. Azt hiszem nem csalás, innen is ügyes volt ez a piros, de az én PvP tudásom is látszik rajta. Úgyhogy így sajnos vesztettünk 2 kört is egymás után. Na srácok, ennyi lett volna ez a videó. Reméljük, hogy tetszett. Szeretnétek még ilyen bedvárszos dolgokat? A frászé... bennem egy csávó. Szeretnétek még hasonló ilyen bedvárszos tartalmat? Vagy Hypixelről valamit, akkor írjátok le kommentben miért. Vagy bedvárszos kihívásokat nekünk, amit mi nekünk teljesíteni kell. Találkozunk a következő részben, addig is sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!